aki Deadlock-ról jumpol Firework-ra. Jó, hogy Jézusom. van egy olyan. Nem fogok én is 365 000 attemptet egy levelbe ölteni. Jézus Isten. Ölni. Hülye Egyébként buja. ezek tetszik ez a crosshair. Azt ilyet fogom rakni képre, de meg az sem biztos. Vittem a Deadlock-ot. Elvigyük ki a top 10-et. Látod, mekkora a te képernyődön ez a... Nagyon kicsi. Amúgy nekem, hogy őszinte legyek, tetszik. Én nem szeretem a kis crosshaireket. Megvan! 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 Megvan kereken 100 halál 26-nál! Oh!